Sziasztok! Eljött a Q&A válasz videó időpontja, és szeretném leszögezni, hogy nem fogom a teljes kommentjeideket beolvasni a videóban, csak a kérdésekre fogok válaszolni, mert akkor itt lennénk ítéletnapig, hogyha minden kommentet teljes terjedelmében felolvasnék. Vajda Bence kérdezi, lehetséges, hogy bemutatod Hozsánna néked Leibovic című könyvet valamilyen módon? Megvan a könyv, nem tudom mikor lesz elolvasva, de elmiszom, hogy be lesz mutatva, és el is mondom nektek, hogy miért. A jövő évtől kezdve nem lesznek könyvbemutatók a csatornán nagyon nagy eséllyel. Ez pedig azért van, mert mikor felrakok egy könyvbemutatót a csatornára, mindig azt látom, hogy a kommentek között feljön egy olyan kérdés, hogy mikor mutatod be azt a könyvet? Be lesz mutatva ez a könyv? És nekem fontosan az az érzésem alakul ki ettől az egésztől, hogy sosem azt a könyvet mutatom be, hogy választom ki, amit ti szívesen olvasnátok, amire ti kíváncsiak vagytok, és inkább nem is rabolom inkább az időteket többé könyvbemutatókkal. Mert úgy látom, hogy nincs értelme, tehát mindig egy másik könyvet kértek, mindig egy másik témára vagytok kíváncsiak, és ez engem már nagyon elkezdett bosszantani, hogy egyszerűen nem tudom eltalálni azt a könyvet, ami úgy érzem, hogy kellőképpen kielégíteni az elvárásaitokat. Úgyhogy jövőre több valószínűleg nem fogom erőltetni a könyvbemutatókat, mert nem látom már értelmét. Répási Vendel kérdezi, fantasy sci-fi alzsenereket tematikusan nem akarsz bemutatni? Gondolkodtam rajta, ha bemutatok valaha ilyen jellegű alzsenereket, akkor az szerintem a punk irodalom lesz és annak tematikái, mert arról bőven tudok beszélni, arra van is anyagom, fél évvel ezelőtt még írtam egy kis vázlatot róla, úgyhogy lehet, hogy az majd lesz, de nem ígérek semmit. De túlságosan részletesen nem akarok még belemenni ezekbe a témákba, talán majd jövőre. Dávid Monika kérdezi, melyik hazai vagy külföldi youtubereket követett könyves közéleti témában tervezel-e nem sci-fi vagy fantasy témájú könyveket bemutatni? Eddig is voltak a csatornán nem fantasy és sci-fi témájú könyvek, úgyhogy ha alaposan szép böngészed a csatornát, találsz mondjuk szép irodalmat, találsz krimit, youtubereket pedig, hát könyves youtubereket nem nagyon, de inkább a szórakoztatóbb youtubereket követem. Radics Peti, Retrosok, Csúba az űrmedve, a VR-os rácok. Én inkább ezeket a csatornákat szeretem követni, és a Találkozunk Torozonnál csatorna az egy olyan csatorna, hogy azt szoktam nézni, mert nagyon érdekel a mágusnak a világa, és őszintén szóval remélkedem van, hogy idén el is tudok kezdeni megismerkedni ezzel a világgal. Nem igazán követtek egyéb hazai youtubereket, én is szórakozni járok ide elsődlegesen a feltöltések mellett. Richter Tamás kérdezi, Jack Ketchumtól olvastál valamit, ha igen, mi a véleményed róla? Nem olvastam, de van egy szomorú emlékem vele kapcsolatban. Akkor Londonban éltem, láttam kőkemény 4 fontért a Szomszéd lány angol kiadását, és többször elgondolkodtam azon, hogy megvegyem-e, ne vegyem-e meg. Végül nem vettem meg, és bánom. Mert az öreg Ketchum is olyan szerző, akivel szívesen megismerkednék, mert kíváncsi vagyok a könyveire, úgyhogy nincs róla véleményem, mert még nem olvastam, de nagyon kíváncsi vagyok rá. Mondom, nem hiába tartják az horror egyik oszlopos szerzőjének. Szigeti Petra kérdezi, van-e olyan, ami külföldi könyves piacon, könyvmoly társadalomban, minden van és szívesen látnál itthon, például egy író, világkörű épülő találkozó, például Jordan-kon, díszkiadású könyvek, stb. Hát, Magyarországon jóval kevesebb az esély annak, hogy ilyenek kialakuljanak írók köré, Tolkiennak van, Lovecraftnek van, de ők már évtizedek óta benne vannak a hazai fantasztikus vérkeringésben is, úgyhogy nem csodálom, hogy nekik vannak ilyen találkozóik. Robert Jordan már egy más tészta, neki az is csodával határos, hogy 2-szer végigment a magyar kiadása a könyveinek, úgyhogy ez már az is egy óriási pozitívum, hogy ilyen van egyáltalán. De hát persze valamennyire hiányolom az ilyeneket, de nem igaz, tehát megértem, hogy miért nincsenek. Kevesebb a közönség, kevesebb a ráfordítható anyagi energia, és éppen ezért nincsenek díszkiadásos, legalábbis nagyon ritkán vannak díszkiadásos ilyen jellegű könyvek Magyarországon. Ennek pedig az az oka, hogy ahogy említettem, nem vagyunk annyian, nem venné meg annyi ember, tehát nem érdemes vele annyira foglalkozni, mert ezeket a díszkiadásokat is inkább a gyűjtők veszik.
Nálunk ez a gyűjtőpiac jelenleg a képregényes szubkultúrát teszi ki a leginkább. Tehát a képregény gyűjtők azok nagyon-nagyon mániákos gyűjtők, nagyon sok pénzt képesek elkölteni mindenfajta dedikált, díszkiadásos, deluxe kiadásokra. És szerencsére a hazai képregénypiac elég szépen ki is szolgálja őket, úgyhogy Magyarországon jelenleg a képregényesekre lehet csak azt mondani, hogy nekik megéri bármit kiadni, mert megveszik. A könyveseknél ez már nem igazán van jelen. Nálunk a könyveseknél már egy kicsit máshogy alakultak a dolgok. Ez ma az is tudod, hogy egyáltalán puha fedelesen megjelenik valami, nem úgy még kemény fedelesen. Orosz Bence kérdezi, van-e kedvenc fantasy könyv sorozatod a Sötét tornyon kívül? Van, kettő is. Az egyik a Gormenghast, aminek magyar kiadása hamarosan teljes lesz, tehát a Libri kiadja az egész Gormenghastot egy nagy féltégla kötetben. Ajánlom nektek a beszerzését. Az a sorozat minden pénzt megér. Úgyhogy nyugodtan vegyétek meg. A másik kedvencem pedig még az Új Nap könyve, című négykötetes science fantasy könyv, az a Jim Wolftól. Mind a Gormenghastot, mind az Új Nap könyvét bemutattam már a csatornán, úgyhogy célszerű azokat megnéznetek, hogy tudjátok, hogy melyik könyvekről beszélek. Várnám, hogy a Gormenghast végre elérhető lesz magyarul, és kiszedhetem a Le nem fordult klasszikusok sorozatból, mert már teljes lesz a magyar kiadása. Kovács Máté kérdezi, Robin Hoff könyveiből várható bemutató. Lásd az első kérdésre adott választ. Szabó Krisztián Zoltán kérdezi, mi volt a legnagyobb könyves csalódásod? Hát a közelmúltban kettő nagy csalódásom volt, az egyik a Murakami Haruki által írt Sputnik szívecském. Az a könyv egy óriási csalódás volt. Nagyon rossz könyvnek tartom. A másik nagy csalódásom pedig az még tavalyra teltő, a China Millville-től a Vastanács, ami a Best Leg sorozatnak a harmadik kötete. Borzalmas könyv volt. Szerintem az eddig egyik legrosszabb könyv volt, amit valaha olvastam. Nem is emlékszem, mikor olvastam utoljára, ennyire katasztrofálisan. Jó koncepcióval írt, de katasztrofális befejezéssel véget érő könyvet. Meg ugye az egész könyv, hogy amblokk olyan fura volt. Tehát hiába volt benne nagyon sok akció, hiába volt a történet, sok karakterrel és sok érzelemmel teli, egyszerűen nem éreztem azt, hogy én nekem ezt most haladnom kell. Valami nagyon elcsesződött azzal a könyvvel kapcsolatban, és most, hogy már olvastam a könyvet, már egyáltalán nem lepődött meg azon, hogy miért vártak eddig a magyar megjelenéssel. Egy ilyen könyv magyar kiadását én is 6-szor meggondolnám. Minden egyes évben. Kálmán András kérdezi, az orosz irodalom áll érdeklődésem homlok terében jelen pillanatban, azonban elveszek számos író meg annyi műve. Kíváncsi vagyok, kit ajánlanál? Hát, velem nem jársz jól ilyen téren, mert az orosz szakmostrában nagyon sok jó dolgot tettek le az asztalra, és kb. Én is ugyanúgy érzem magam, mint te. És az a tapasztalatom eddig a molyos értékelések, kritikák, meg ilyenek alapján, hogy mindegyik orosz író jó, akit kiadtak. Úgyhogy szerintem akárkit kezedbe vehetsz és olvasgathatsz, de ha gondolod, olvasd el kritikákat, kicsit nézz utána, hogy ki mit szere, vagy mit kell ezekről a könyvekről tudni, és ez alapján válaszál, úgyhogy nem vagy velem megállva, mert én se tudok választani, hogy oroszokról van szó. Mert az a tapasztalatom, hogy mindegyik szerző jó. Hornyacsek Soma kérdezi, szia, szoktál képregényeket olvasni? Ha igen, akkor milyen fajta képregényeket olvasol? Szoktam, be is mutattam már néhányat a csatornámon. Általában nem szuperhős témájuk, hogy képregényekkel szoktam olvasgatni. Úgy látom, Szigeti Bettának volt még egy kérdése időközben. Mit gondolsz, mi lesz a hagyományos papír alapú könyvekkel a távoli jövőben? Nos, én az a véleményem azon kívül, hogy köszönöm, hogy megemlítetted ebben a kommentben a gyémánt kort, mert az mindig nagyon jó, ha valaki megemlíti valahol. Szóval, szerintem maradnak a papírkönyvek. Mert amikor a tévé felbukkadt, akkor mindenki a rádió halálát jövendölte meg, és a mai napig hallgathatunk a rádiót. Amikor kijöttek a videójátékok, mindenki azt hitte, hogy a klasszikus akcióbábuk eltűnnek a piacról. Ugyanúgy vehetsz akcióbábukat most egy játékboltban. És hiába tejettek el az e-könyvek, még mindig vesz nyomtatott könyvet. Tehát itt nem arról van szó, hogy valami kiszorít valamit, hanem hogy van egy szórakoztató médium, ami mellé jön egy másik szórakoztató médium. Ha csak nem lesz világégés, vagy bármi ilyesmi, akkor nem hiszem, hogy a papírkönyvekkel fognak valaha is tűnni a piacra, mert ahhoz túl sok
szentimentális gondolat fűződik a papírkönyvekhez, hogy ezek csak úgy eltűnjenek a piacról. Szóval megnyugodhattok, a papírkönyvek nem fognak kihalni. Kovács László kérdezi, na most felsorolt itt egy nagy csomó szerzőt, hogy olvastam már tőlük valamit. Megjegyzem, hogy az olyan neveket, mint Neil Gaiman, Patrick Rothfuss és Patrick Ness, azért látom itt nagy kérdőjelekkel a szemem előtt, mert ezekről az íróktól én már bemutattam könyveket. Szóval javaslom, hogy amennyiben kíváncsi vagy ezekre a szerzőkre, például Neil Gaiman, Patrick Rothfuss és Patrick Ness, akkor kicsit nézz szét a csatornán, mert van már tőlük bemutatva könyv. Abercrombie-ról, Hobbról, Montgomery-ről, Butcherről, Herbertről, Christopher Moore-ról pedig annyit, hogy nagy részüket már olvastam, vagy tervezem olvasni, mindegyiket ismerem, de ezek az írók olyanok, hogy mindegyiktől van már könyvem, de Herbertről olvastam egyedül a Dűnét, amit szeretnék is valamikor bemutatni a közeljövőben, legalább ebben az évben, mert még újra kell olvasnom. És lássuk a következő kérdést. Folyamatosan böngészed a könyves oldalakat és vadászol az ismeretlen számodra tetszők szerzőkre, címekre. Igen, szoktam böngészni rendszeresen, de most már úgy szoktam választani, hogy megnézem, hogy az adott író nyerte díjat-e vagy nem. Ha nem nyert, akkor kiválasztom, ha nyert, akkor hagyom a fenébe. Mert már korábban beszéltem arról, hogy a díjak rohadtul értéktelnek a számomra, most már semmi relevanciája nincsen számomra egy Hugo díjnak vagy egy Nebula díjnak, mert ezeket a díjakat már nem érzem úgy, hogy a teljesítményre adnák. Úgyhogy nekem már nincs semmi értelme. Én inkább azokat a címeket választom ki, amik érdekes debütálások, vagy jó értékeléseket kapott, de nem díjnyertes könyvek, hanem csak ilyen, hanem a középmezőnyben indulnak. Mert megjegyzem, hogy a középszerűség és a középmezőny nem ugyanaz. Erről már szeretnék videót készíteni a jövőben, mert Magyarországon fájónak tartom, hogy mennyire nincs jelen a középmezőny rétege. Vagy csak nagyon-nagyon gyengén képviselheti magát, mert minden kiadó nagy díjnyertes szarokat hozza ki Magyarországra, ahelyett inkább, hogy a nagyon jó középkategóriás könyveket is bemutatnák itthon. Rostás Valentina kérdezi, hány éves vagy? 30. Van-e kedvenc könyved, tehát nem könyvsorozat? Sok, de a Gesztenye honalapító az, ami mindig is a kedvencem lesz. Azt hiszem, említetted egyszer, hogy majd szeretnél könyvet írni a jövőben, és remélhet, hogy nem kevert senkivel, valóban van tervem. Ezt még mindig megvalósíthatónak látod, de? Hát egyre kevésbé. Tényleg függ attól a regény minőség, hogy az író mennyi időt fordított annak megírására? Hát ez attól függ, mert lehet sok ideig írni egy rossz regényt, és lehet egy jó regényt írni kevés ideig. Ez attól függ, hogy az adott író mennyire veszi komolyan a munkáját, mert például Tolkien is. Azt hiszem 10 évig dolgozott a Gyűrűk korán, azt hiszem. És Robert Jordan is írta korábban, hogy 10 évig írta az első Időkereke könyvet. Ez attól függ. Azt mondják, hogy jó munkához sok idő kell, de a rosszhoz még több. És igen, tehát amit Martin és Rothfuss csinál, az szerintem az mindenképpen az utóbbi kategória lesz, mert ennyi év várakozás után mindenkinek a csillagos egekben lesznek az elvárásai, úgyhogy, és valószínűleg mindenkinek csalódást fog okozni ez a könyv. Ennyi idő után, ennyi várakozás után már lehetetlen, hogy ne okozzon csalódást. Mert mindannyian arra számítunk, hogy a lehető legjobb könyv a fő cél. Úgyhogy aki nagyon sokáig várakoztat két könyv között, az esélytelen, hogy valóban egy jó befejezést tudjon írni a könyvének. Nagy Kornél kérdezi, szia, eddig milyen írói készségeket fejlesztettél magadban tudatosan, ilyenekre gondolok, hogy például kevesebb határozó szó, aktív cselekvés leíró igék használata, stb. Milyeneket szeretném még elsátítani, vagy finomítani a jövőben? Hát én nagyon sokáig nagyon sok novellával gyakoroltam az írást, és ez meg is látszott a prózámon. Nagyon nehezemre esik most már hosszú történeteket írni, alig jutok tovább 200 oldalnál. Hogy annál hosszabb sztorik, nem, a sztori ott megáll a fejemben. És ott befejeződik. Annyira sok novellával gyakoroltam az írást, hogy végül elfelejtettem, hogyan kell hosszúakat írni, és ez nagyon bánom. Én most azon dolgozok, hogy visszatéressek a hosszú könyvek írásához, mert nem akarok rövid kisregényeket írni, mert azokat egyrészt senki nem akarja kiadni. Másrészt pedig nem kapnak annyi figyelmet, mint a nagy regények, úgyhogy én mindenképpen szeretnék megtanulni hosszabban írni. Ez számomra most a legfontosabb gyakorlási szempont. És ennyi volt. Nagyon szépen köszönöm a kérdéseiteket, remélem, hogy kielégítőnek találtátok a ráadott válaszokat, és remélem, hogy jövőre is megtartatjuk még ugyanezt a kérdez-felelek szekciót, ezekre mindig kicsit jó érzés így külön válaszolgatni,
Úgyhogy köszönöm szépen a kérdéseteket még egyszer. Most a csatornán elmegyek kicsi szünetre, októberben fogok majd visszatérni hozzátok új tartalmakkal, de Facebookon aktív maradok, úgyhogy valószínűleg osztogatni fogok minden érdekeset, ami a könyves világban történik, és szerintem érdemes beszélni róla. Úgyhogy sziasztok, és olvassatok nagyon sokat!